Ügyült rá, hogy nyomoznak utána, ismét lopni ment a fényszarui férfi. A megalapozott gyanú szerint a férfi augusztusban egy jászfényszarui templom szentélyének persejeit törte fel, szeptemberben pedig két autóbusz nyitott ki. Mint arról korábban már beszámoltunk, egy 21 éves helyi férfi augusztus 24-én a kora reggeli órákban bement a jászfényszarui Mindenszentek római katolikus templomba, majd a lezárt szentélybe bejutva az ott elhelyezett három persejt feltörte és a bennük tárolt pénzt ellopta. Ugyancsak a fiatal jogsértő gyanúsítható megalapozottan azzal, hogy augusztusban szintén jászfényszarun gépkocsit rongált meg, továbbá egyéb vagyon elleni bűncselekményeket követett el. A rendelkezésre álló adatok szerint ugyanis a fiatalember szeptember 21-én a hajnali órákban egy jászfényszarú ingatlan előtt parkoló autóbusz ajtaját kinyitotta, eltulajdonította a busz indító kulcsát és 250 forintot. Ezt követően egy másik helyi lakóház előtt parkoló autóbuszhoz ment és azt is kinyitotta. A jármű utasteréből zsebkést és 9000 forint készpénzt vett magához. A férfi hazafele tartott, amikor egy bolt előtt egy lezáratlan kerékpárba botlott, ezért azt sem hagyta ott. A jogsértőt a rendőrök elfogták, és a korábban terhére rótt cselekményeket újabb gyanúsításokkal egészítették ki. Beismerő vallomást tett, a buszról eltulajdonított zsebkést a rendőrök kutatás során megtalálták és lefoglalták. Ugyancsak megtalálták az egyenruhások a kerékpárt is, a lopás körülményeit szabálysértési eljárásban vizsgálják. A nyomozóhatóság a gyanúsított őrizetbevételéről határozott, és előterjesztést tesznek letartóztatása indítványozására.